Szerusztok, Csinszka vagyok, és most tortákat fogok értékelni. Az első tortánk, hát igen megfáradt és jószág, hogy kicsit felvidítsam, lehet, hogy megkóstolnám, úgyhogy ezzel mutatnám ki a szeretetem a torta irányába. A fogsor ez egy picit élethű, úgyhogy nem biztos, hogy én belengedném az enyémet a tortába. Picit ilyen parizeles vibe van. A cseresznyéknek talán adnék egy esélyt. Ez a következő nagyon vad. Itt már hál' Istennek annyira nem élethű a fogsor. Lukra is amúgy egészen bejön. A csillámszórást díjazom. Van benne anyag, azt tudni. Itt még kevésbé élethű a fogsor. Kerek a sztori, az biztos. Amúgy ezeket a kis pácikákat szerintem elég merészen megmerném kóstolni. Kíváncsi vagyok, hogy milyen belülről. Lehet, hogy felvágynám. Thomas a gőzmozdony egy másik világban. Hát meg van pakolva anyaggal, nem sajnálták. Színvilág nagyon érdekes számomra. Meg az utazó kis haver ott hátul. Nem tudom, ez picit ilyen gyurmás szitunak tűnik. Nem annyira szilárd itt az állapot, úgyhogy lehet, hogy emiatt én se biztos, hogy megkóstolnám. Tehát itt mínuszban van a fogsor, szóval itt a torta szilárdsága továbbra sem annyira erős, de szerintem ez egy egészen hívogató torta, megkóstolnám. Egy ilyen könnyedebb kis édességnek tűnik.